Jó napot magyarok, jó napot lengyelek, jó napot olaszok, tisztelettel köszöntöm a szabadság népét a nemzet fővárosában. Arra a napra emlékezünk, amikor nem azt kérdeztük magunktól, hogy velünk van-e az Isten, hanem azt, hogy mi az Istennel vagyunk-e. Hatalmas erő költözött belénk, és megremegtek a kommunista uralom tartópillérei. Déjà vu érzésünk van, a Brezsnyev doktrína levegője járja át Európát. Ideje volna, hogy Brüsszelben is megértsék. Velünk még a kommunisták se boldogultak. Mi vagyunk azok, akik 56-ban meglékelték a világkommunizmust, és mi vagyunk azok, akik kiütötték az első téglát a berlini falból. És most is álljuk a sarat, és csak annyit mondunk, hogy a magyaroknak nem igazuk van, hanem igazuk lesz. Magyarország lesz az első olyan ország Európában, ahol az iskola falainál megállítjuk az erőszakos LMBTQ propagandát. Akik 15 évvel ezelőtt az emberek közé lövettek, ma újra színpadra készülnek. És valahol a nagy víz túlsó partján készülődik már Gyuri bácsi is. Amikor kellett volna, nem jöttek. Most, hogy nem hívtuk őket, itt vannak. Hiába volt az ellenség hatalmas, mi nem futottunk el. És most sem fogunk meghátrálni, mert tudjuk, hogy együtt fogjuk végigcsinálni. Jöttünk, láttunk, és újra győzni fogunk. A Jóisten mindannyiunk felett, Magyarország mindenek előtt, hajrá Magyarország, hajrá magyarok!